Na, hát sziasztok! Ez egy nyereményjátékos videó, és annyit szeretnék mondani, hogy a Sky PvP 6/7-en 2 darab Giant kardot fogok kisorsolni december 30-áig, és hát elég régen nem volt videó, úgyhogy gondoltam, hogy ilyen videót fogok csinálni. Ennek a videónak annyi a lényege, hogy feliratkozással és utána feliratkozás, like, és kommentbe leírni a neveteket, a játékos neveteket, Skype nem muszáj, és majd kisorsolom valamikor. Na, és akkor ennyit szerettem volna mondani, és most lesz majd egy vágás, és utána megmutatom a Giant. Na, itt is vagyok, és megmutatom a 2 Giant kardot, mégpedig ezen a szerveren van. És ezen a szerveren nem is nagyon játszok, ezért szeretném ezen pont ajándékozni a 2 Giant kardot, és most meg is mutatom őket. Itt van az egyik, és itt ez a 2 Giant kard. Ide is teszem. Na, és ezt a kettőt fogom kisorsolni. Egyik alapból egy kicsit föl van már javítva, de most nem. És lehet, hogy még ezt a 20 encsis aranyalmát is ki fogom sorsolni. Majd meglátjuk. Sziasztok!